Nem lesz jó. Nem tudom, majd nézd meg. De nem lesz. De ne... Fogd meg a kantárt, ami a lófasz. Nem neki a falat. Tetszik videó azóta is. Felvette? Még azóta is. Veszi. De azt is vette. Hubi. De megvan az egész. Megvan. Remélem. Bassza. Tuti. Várjál. Várj, gondolj a Hubira. Hogy kell visszanézni már? Még mindig megy. De Állítsd már le. nem lesz. Ez a videó, ezt kell megnyomni és meg kikap.